Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ti pedig a HOC.hu YouTube csatornáját nézitek, remélhetőleg újra. A mai adásban egy elektromos bringát fogok nektek bemutatni, meg pedig a Symbike MY275 FT-t. Tartsatok velem! A Symbike bringáiból eddig még nem járt nálam egy sem, és ezt igazából nem is annyira bántam, mert a kerékpárék nagyjából olyanok voltak, mint az összes többi, olyan alkatrészekből, amit bármelyik gyártó levehetett volna egy polcról, és egybepakolhatta volna, és készíthetett volna belőle egy kerékpárt. Az ár jó volt, az ár-teljesítmény viszony általában jó volt, de úgy nagyon nem volt ezekben a kerékpárokban semmi extra, vagy érdekes, ami miatt érdekelhetett volna engem. Az MY275 FT egy kicsit más, mert egy picit magasabb árkategóriában játszik, és ez látszik is a kerékpáron, látszik az összeszerelésen, látszik az alkatrészek minőségén, főleg az akkumulátorcsomag minőségén, és emiatt ez a kerékpár mindenféleképpen érdeklődésre tarthat már számot. Azonban az, hogy az alkatrészek jók, még nem jelent semmit, sokkal többet számít az, hogy milyen ezzel a bringával bringázni. Ez is ki fog derülni ebből a videóból, tartsatok velem, nézzétek meg. Persze először a kicsomagolással fogunk kezdeni, aztán ahogy szokott jöhet a papírforma, és a végére tartogatom a tapasztalataimat. A kicsomagolás kapcsán semmilyen érdekes, vagy rendhagyó, vagy kínos szituációról nem tudok beszámolni, ez lényegében ugyanúgy zajlott, mint az összes hasonló 26-27 és félszoros kerékpárnál, vagyis megkapjuk egyben a bringát, beszerelve a hátsó kereket, amiben a meghajtás van, megkapjuk külön az első kereket, a kormányszarvat, a pedálokat, ezeket nekünk kell rá felcsavarozni, illetve kapunk hozzá sárvédőt és lámpát, ezeknek a felszerelése is a mi dolgunk lesz, tehát túl sok érdekesség ebben igazából nincs. Ami talán érdekesnek mondható, hogy a dobozt megemelve egy picit könnyűnek tűnt a kerékpár, és mint kiderült, nem is tévedtem, hiszen az utóbbi időben nálam járt fatbike-okhoz képest mindenféleképpen könnyűnek mondható. Míg a fatbike-ok nagyjából azért olyan 30-32 kg körül mozogtak nettó súlyban, addig az MY275 FT-nek a súlya mindössze 27 kg, és azért az a 3-5 kg különbség már érezhető. Tartozékok között túl sok érdekességet nem találunk, a gyártó a szokásos dolgokat csomagolta be, talán az egyetlen, ami extrának mondható, az a sárvédő, mert nem minden biciklihez kapunk gyárilag sárvédőt, ezeket nagyon sokszor utólag kell megvásárolnunk, nagyon drágán, nagyon jó pénzért a gyári boltokban. Visszatérve a kicsomagoláshoz, illetve az összeszereléshez, tehát az összeszerelés menete a következő. Kiveszünk a dobozból a kerékpárt, berakjuk az első kereket, fölrakjuk a pedálokat, felrakjuk az ülést, felrakjuk a kormányszarvat, és hát nagyjából ennyi. Ezek után sok dolgod már nincs, a gumikat felfújod, leellenőrzöd a váltót, megnézed a féket, hogy minden működjön, esetleg a csavarokat átnézed a kerékpáron, hogy semmi ne legyen kilazulva, és elindulhatsz. Oké, jöjjön most akkor gyorsan a papírforma, hogy aztán áttérhessünk a tapasztalatokra, illetve elmondhassam a véleményemet arról, hogy milyen szerintem a Symbike MY275 FT. A bringában az elektromos rendszer 48 voltos, 10,4 amperórás az akkumulátor, a hátsó kereket hajtó agymotor pedig 500 wattos. Természetesen elől és hátul is találunk tárcsaféket, a hátsó keréken pedig ott van a szokásos, viszonylag olcsó Shimano váltó, ebben az esetben 7 fokozatot kapunk. Van az első keréken lengéscsillapításunk, ez zárható, viszont nem állítható, és van egy nagyon nagy színes kijelzős kompjúterünk, amiben rengeteg dolgot tudunk beállítani, de erre egy kicsit később majd még vissza fogok térni. A gyári adatok szerint ezzel az elektromos rendszerrel, illetve az 500 wattos motorral 25 fokos emelkedőt tudunk megmászni. A szállítható tömeg nagyjából 100-150 kg között van. Tisztán elektromos módban megtehető távolság a gyár szerint 20 és 40 km közötti. Pedálos rásegítéssel valahol 40 és 80 km közötti távolságot tudunk megtenni egy töltéssel. A kerékpár tömegéről már beszéltem, ugye ez 27 kg, a teljes váz természetesen alumíniumból készült. A kerékméret ebben az esetben 27,5 col. Egyetlen dolgot nem említettem még, ez pedig a víz elleni védelem, ami IP54-es, tehát felfröccsenő víz ellen kapunk védelmet, illetve valamennyi por elleni védelmünk is van. Nos, a papírforma ennyi volt, szerintem át is léphetünk akkor arra a részre, hogy nekem mennyire tetszik ez a bringa, mennyire jó vele kerékpározni, illetve milyen tapasztalatokat gyűjtöttem. A külső nyilván ízlés kérdése, nekem nagyon tetszik, iszonyatosan sportos, iszonyatosan sok erőt sugall. Mondhatni nagyon dögös. A 27,5 colos kerékméret miatt a hozzám hasonló 180-190 centi közötti magasság mellett sem nézünk ki hülyén rajta. Nekem nagyon tetszik a fényezés, a minták rajta,
rajta, nagyon jól néznek ki, a hegesztések is jól össze van rakva a kerékpár, tehát ilyen szempontból érzésem szerint senkinek nem lesz rá panasza. A dizájn kapcsán nagyon fontos még megemlíteni, hogy az idei trendeknek megfelelően ebben a bringában az akkumulátor már be van építve a vázba, tehát nem külön fölcsavarozták rá. Ettől aztán sokkal bringábbnak néz ki, mint azok a régebbi szerkezetek, ahol a csőre csavarozott akkumulátorral, illetve vezérlővel kellett szemeznünk. Oké, milyen volt vele bringázni? Nos, az MY275 FT egy kétarcú bicikli, hiszen, ahogy mondtam, az első lengéscsillapító zárható. Ha kinyitjuk, akkor nagyon puha, ha bezárjuk, akkor meg ugye egyáltalán nem rugózik. Ez tulajdonképpen nem rossz, mert a puhaság miatt elmehetünk vele kicsit lájtosabb terepre, viszont ha lezárjuk, akkor tökéletesen használható aszfalton, kerékpárúton, tehát olyan helyen, ahol szilárd burkolat van. Az 500 watt elég erős ahhoz, hogy megfelelő nyomatékot adjon, ahhoz, hogy kisebb erdei kalandozásokon részt vegyünk, vagy ahogy én tettem, akár föl tudjál vele menni egy lépcsőn, anélkül, hogy megszakadnál. Az átételezés miatt 32-35 km/h-nál nagyobb sebességre ne számíts. A motorban lenne erő, viszont ugye az áttétel miatt túl gyorsan kéne már tekerni ahhoz, hogy ennél gyorsabban, kényelmesen tudjál haradni. 5 sebességfokozatot használhatsz, az elsőnél nagyjából ilyen 18 km/h a maximum sebesség, az ötödiknél pedig ezt a 35 km/h tudod elérni. Nem csak a maximum sebesség változik természetesen a fokozatok állításával, hanem a nyomaték mértéke is. Itt a nyomatékot tárgyalva lesz most érdemes áttérni a komputerre, mert azt gondolom, hogy az akkumulátor mellett még ez a komputer az, ami nagyon érdekes ezen a bringán, és érzésem szerint talán ez az egyik olyan pont, ami meggyőzhet bárkit is arról, hogy érdemes megvásárolni. Azért, mert a komputer egyrésztről nagyon jól néz ki, nagy színes kijelzője van, ami azért manapság még ritkaság. Viszont nem ez a lényegesebb dolog benne, hanem az, hogy teljesen grafikus felületet kapott, és nem csak a kijelző normál állapotban, hanem a beállítások rész is. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy nagyon könnyen be tudjuk állítani, lényegében minden funkciót könnyen megtalálunk benne, és ami az érdekes, hogy rengeteg fajta állítási lehetőséget kapunk. Például van módunk arra, hogy az 5 sebességfokozathoz külön-külön be tudjuk állítani, hogy milyen feszültségértékek tartozzanak. Ez azért nagyon fontos, mert a feszültségérték állításában állíthatjuk azt is, hogy a motor milyen teljesítményt adjon le az adott fokozatokban. Ez azt jelenti, hogy az 5 sebességfokozatot lényegében teljesen személyre tudod szabni. És van még egy dolog, ami ezekkel a beállításokkal kapcsolatban nagyon fontos, mégpedig az, hogy az MY275 FT, amikor kiveszed a dobozból, igazából nem elektromos kerékpár, hanem egy elektromos segédmotoros kerékpár. Azért az, mert van rajta gázkar, és azért az, mert 300 watt helyett 500 wattos a motor. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy ha így ebben a konfigurációban használni szeretnéd, akkor kell rá kötnöd egy segédmotoros biztosítást, kell rá segédmotoros jogosítvány, kell rá rendes bukósisak, és persze kell hátsó lámpa, amit egyébként úgyis megvennél. Ez elég sokakat el szokott rettenteni a vásárlástól, ám az MY275 FT esetén nem kell, hogy így legyen, hiszen ezt a bringát viszonylag egyszerűen 3 lépéssel át tudjuk alakítani elektromos kerékpárrá. Mit kell ehhez tennünk? Az első, hogy a gázkart meg kell szüntetnünk. Egyszerűen széthúzol egy elektromos csatlakozót, és a gázkar többet nem működik, akár le is szerelheted. A másik, ami nagyon lényeges, az a maximális sebesség, pontosabban az a sebesség, amíg az elektromos motor rásegít a tekerésre. Az EU előírásai szerint ez 25 km/h-ig tarthat, afölött ki kell kapcsolni a rásegítésnek. Nos, itt a komputerben be tudod állítani azt, hogy 18 és 40 km/h között hol kapcsoljon ki a rásegítést, tehát be tudod állítani a 25 km-es maximumot is. Tehát már 2 dolgon túl vagyunk, maradt egy dolog, mégpedig a teljesítménynek a beállítása, és itt kanyarodhatunk vissza a feszültségállításhoz, hiszen a feszültségek beállításával le tudod venni a kerékpárnak a teljesítményét, és ha te tényleg szabálykövető akarsz lenni, akkor ezt megteszed, lecsökkented azt a teljesítményt, amit a motor ki tud adni, és megvan az a 3 lépés, amivel a segédmotoros kerékpárt átalakítottad elektromos kerékpárrá. Az eddigiekből már talán érezhetitek, hogy egy kimondottan jó kis bringa ez az MY275 FT, és valóban így van, nagyon jó vele bringázni, akkor is, hogyha simán egy kerékpárúton kell elporoszkálnod, de nagyon jó akkor is, hogyha ki akarsz menni az erdőre, csapatni egy kicsit, ugratni, pattogni, vadulni, amihez éppen kedved van. Az 500 watt teljesítmény szerintem egy átlagembernek már bőven elegendő, de ahogy mondtam, igazából ezt nyugodtan vissza is veheted, lecsökkentheted, hiszen ahhoz, hogy mondjuk eljárjál vele dolgozni a városban, a 250-300 watt is bőven elegendő lesz. A kérdés még az, hogy kinek ajánlom a Samebike MY275 FT-t. Nos, lényegében bárkinek, aki szeret biciklizni, hiszen városban, bringa úton, városon kívül, vagy akár egy erdei úton, teljesen mindegy, hogy merre mész, ez a bringa
mindenre jó lesz. Mivel vékony gumik vannak rajta, akár normál bringaként is tudod használni, akár rásegítés nélkül is. Összességében tehát átlagos felhasználás mellett minden úttípuson jól használható. Ahogy említettem, a Sanebike-nál egy picit átlag feletti bringa a felszereltség okán, úgyhogy nagyon picit talán drágább is, mint a többi kerékpárjuk, de nem őrülten drága. Jelen pillanatban cseh raktárból 330 000 forint alatti áron tudjuk megvenni kuponnal. Ezt a kupont szokás szerint meg fogjátok majd találni a YouTube-on a videó alatt. Ott a videó alatt megtaláljátok majd az írott cikkre mutató hivatkozást is, ahol további információkat, illetve képeket találhattok majd az MY275 FT-ről. Azt gondolom, hogy más nagyon nem tudok elmondani, úgyhogy most jött el a pillanat, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok meg a harangot, hogy ne maradjatok le a többi adásról sem, illetve hogyha valamelyik ismerősöteket érdekelni egy hasonló kerékpár, akkor ajánljátok neki ezt a videót. Én hamarosan egy újabb elektromos közlekedési eszköz tesztjével fogok jelentkezni, addig legyetek jók, vigyázzatok magatokra, és várjuk együtt a tavaszt. Sziasztok!